Sziasztok! Az első játékmódunk neve egy szektorozás lesz, ahol 3 szektort kell majd megvédenünk. A térképen az első szektort piros, a második szektort kék, illetve a harmadik szektort zöld nyilakkal fogom jelölni. A 3 szektor védelméhez 60 perc állt rendelkezésünkre. Amennyiben valakit eltaláltak, úgy kénytelen volt visszavonulni a másik szektorba. Jelzem, elbuktuk, mint egy szar. Akkor kezdjük is el. Szia! Aha, de bal felül a fa. Bal felül? Nem tudom, nem volt a fejben 5000 éve. De ha megint pofázunk egy órát, azt lemerül közben. Te még állítanak? Beőrül. Itt vagyunk! Nem vagyunk! Kukod! Na jó, felvegyetek be, én sem megyek ki. Mi van itt? Gyülekező. Akkor mindenki megérkezett, itt vagyunk. Esetleg kérdés, óhaj, sóhaj, valami van-e? Utolsó szólájtunk hány pontot kapunk érte? Mínusz 5000. Bitcoinban? Akkor gondolom érthetőek voltak a határok. Jó, hajrá! Aha! Ja, még nem. Messze van. És ha ide megyek, a bukorba? Az a lényeg, hogy minél hosszabb, minél nagyobb területet tudjál fedezni. Hát azt Tűzzel elárasztani, jó? De Hogy ne legyek annyira szem előtt, és jobb legyen a rálátásom, előrébb megyek az előttem levő fedezékhez. Nope. Ré, daráld már őket! Nope. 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 Sajnos a lövéseim többsége az előttem levő gallyakon fennakad, ezáltal ami esetleg át is megy rajta, az ellenség nem igazán veszi észre. Megvan? Figyeljetek az erdőre! Jó, a gallyas mindenségét, bazd meg. Vigyázz! Itt vannak az úton. Wow. Van. Úgy gyűlölnének a szektorozásban. Legjobb! Legjobb a fa. Az úton jövőket sikeresen feltartottam, azonban időközben az összes társamat kilőtték, és a mellettem lévő épület elbukott. Megvolt! Megvolt! Megvoltam! Szép! Van! Megvan! Megvan! Megvoltam! Utolsó emberként próbáltam még egyszer feltartani, hogy a második szektorban levő embereim addig el tudjanak helyezkedni. Most én is visszaállok a második szektorba. Sajnos mivel a pisztolyomból kifogyott a lőszer,
ezért 20 méterről közelebbre nem tudtam lőni. Ennek meg is lett a gyümölcse. Volt! Megold! A harmadik szektort viszonylag gyorsan elbuktuk. A következő játékmód pedig ugyanaz, mint eddig, csak ezúttal mi támadunk. Még nem! Jaj, de jó volt. Most, hogy nézhetnek rá meg? Mindenki előjön? Aha, persze. Jaj, nem. Hát ők a fegyverből lőttek minket? Fenyvesből? Igen. Ebből? Igen. Ebből lőttek titeket? Bizony. Tervezőjön elő! Mit gondolsz, mi jövünk oda? Jót kattogtunk! Jót! Mehetünk. Gyere! A hatalmas fűnek köszönhetően kénytelen voltam pisztollyal menni. Ebben a környezetben nem tudtam használni a távcsöves sajnos. Ja. Megvolt! Sajnos a srác egy másik szobában volt, így hiába a gránát, aki bement, meghalt. Találat! Én a saját emberem lőtt ki amúgy. Sárga? Ennyi pötyöttes voltanak az árokba. Sajnos a fejkamerám lemerült, ezáltal most már csak lövéseket tudtam rögzíteni. Azonban ha tetszett a videó, iratkozz fel, illetve lájkold ezt a videót. Köszönöm szépen!